Ábrányi Emil. Él a magyar. Tessétek már sötétre a jövőt. Mondjátok, hogy már torkunkon a kés. Beszéljetek közelgő hosszú gyászról, mély süllyedésről, biztos pusztulásról. Engem nem ejt meg gyáva csükredés. Szentül hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vészel. Élni fog. Többet kiküzdött, s kiszenvedett, hisz vértenger temető a múlt. Bevettek rá halálos szolgaságot, írtották szörnyen. Ám de a levágott törzsek helyén még szebb erdő virult. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vészel. Élni fog. És saját pártos dühét kiállta. Annak nem árthat többé idegen. Hányszor harsogták kárörömmel, vége! És csak arra szolgált minden veresége, hogy még nagyobb, s még kitartóbb legyen. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vészel, élni fog. Szükség van arra nemzetem, hogy élj, mert bár hibák sok, s bűnök sora nagy, van egy erényed, mely fényt vette rád, s melyért Isten mindent megbocsát, hogy a szabadság leghűbb véde vagy. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vészel, élni fog. Ha minden nemzet fásultan lemond, s a szent rajongás mindenütt kíri, s a büszke jognak vára mindenütt megdől, a te szabadság szerető szívedtől újlángra gyullad Európa még. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar örökre élni fog. Bízom, s hiszek, még Isten lesz fölöttünk, ki trónusán bírói széket ül, s ha minden bajra búra válik, romokban is hirdetem halálig. Erős, nagy hittel, rendületlenül. Legyen bár sorsunk még oly mostoha, él a magyar, s nem veszhet el soha.